Köszöntöm nézőinket, a Sopron Televízió hétfői híradóját látják. Először nézzük fontosabb híreinket röviden. Megemlékezés, a 13 aradi vértanú emléke előtt tisztelektek. Japán nyelvtanfolyam, új tanárnő érkezett Sopronba Japánból. És az Állatok Világnapja, az állatoké volt a főszerep a Hunyadi János Evangélikus Általános Iskolában. A 13 aradi vértanú emléke előtt tisztelektek pénteken az evangélikus temető előtti emlékparkban. A vértanúk emlékművénél főhajtással tisztelgett dr. Farkas Ciprián polgármester, dr. Simon István alpolgármester és dr. Csiszár Szabolcs alpolgármester, Barca Attila országgyűlési képviselő, valamint több önkormányzati képviselő is. Emellett szervezetek, intézmények vezetői, képviselői is tiszteletüket tették. A 13 magyar honvédtisztet az 1848-49-es forradalom és szabadságharc leverése után az abban játszott szerepük miatt Aradon kivégezték. Ugyanezen a napon Pesten az első felelős magyar miniszterelnököt, Batthyány Lajost is kivégezték. Idén is indít ingyenes japán nyelvtanfolyamot az önkormányzat városunkban. Az új oktató, Kasumi Sato már megérkezett Sopronba. Őt köszöntötte a Városházán dr. Farkas Ciprián polgármester és dr. Simon István alpolgármester, valamint dr. Csiszár Szabolcs alpolgármester. To Sopron, I was a student, graduate school student, and I studied Japanese language teaching. Korábbi tanulmányairól és élményeiről mesélt Kasumi Sato a Városházán. Sopron új japán tanárnője a hagyományoknak megfelelően a városban tölti a következő 2 évet, hogy az önkormányzat által indított japán tanfolyamon oktassa a nyelvre az érdeklődőket. Mindig érdekeltek az idegen országok, leginkább, hogy japán taníthassak különböző országokban. Tudtam, hogy a szülővárosom, Kazuno, Akita tartomány székhelye, Sopronnak a testvérvárosa. Így szerettem volna élni a lehetőséggel, hogy a soproniakat taníthassam japánul. Szeretnék sokakkal találkozni, akik japán és a japán nyelv iránt érdeklődnek, ezért jöttem ide tanítani. Japan and Japanese language, so I came here to teach Japanese. A japán tanárnőt dr. Farkas Ciprián polgármester és dr. Simon István, valamint dr. Csiszár Szabolcs alpolgármesterek köszöntötték a polgármesteri irodában, ahol egyebek mellett szóba került a magyar gasztronómia és hagyományaink is. Sopron városának kiterjedt testvérvárosi kapcsolatrendszere van, jellemzően német testvérvárosainkkal szoros az együttműködés, hiszen városunk alapvetően német gyökerű, német hagyományokkal telített település, azonban egy szép ellenpéldája ennek a japán testvérvárosi kapcsolatunk. Kazuno városával van egy szoros együttműködésünk, akik minden évben küldenek egy japán tanárt Sopronba, aki aztán a japán nyelvet és a japán kultúrát terjeszti a városunkban, és mindig jelentős érdeklődést vált ki a soproniak részéről, sokan szeretnek tanulni japánul. És a japán kultúra innen Európában nézve meglehetősen misztikus és érdekesnek tűnhet, ezért aztán jelentős az érdeklődés. Nagy örömünkre szolgál, hogy újra megérkezett az új japán tanár Sopronba, akit ezúttal fogadtunk, és minden jó tanáccsal ellátunk, hogy milyen érzéses is egy japán embernek Sopronban élni és létezni. Sok sikert kívánunk neki, és sok diákot természetesen. A nyelvtanfolyam várhatóan október végétől indul. A kurzusnak a tankerületi központ ad otthont, jelentkezni e-mailben lehet. Rózsafüzér királynője búcsút tartottak a soproni Domonkos templomban október 5-én és 6-án. A szombati misét dr. Veres András győri megyéspüspök, a vasárnapi ünnepi szentmisét Márkó Antónió celebrálta. A Rózsafüzér királynője búcsú egy hagyományos katolikus ünnep, amelyet október első vasárnapján tartanak Szűz Mária tiszteletére. Ünnepi szentmisét tartottak a Rózsafüzér királynője búcsú tiszteletére, amely ünnep középpontjában a rózsafüzér imádság és Szűz Mária áll. A szertartás dr. Veres András győri megyéspüspök celebrálta. A szentmisén Barca Attila, Sopron és térsége országgyűlési képviselője is jelen volt. Hangsúlyoznunk kell, hogy a szűzanya tisztelete az a kereszténységgel egykorú, viszont a rózsafűzér imádsága, amelyet ma imádkozunk, valahol a 15. századra tisztult le a mai formájában. Azóta világszerte sokan imádkozzák. Tudjuk talán azt is, hogy a fatimai és a lurdi jelenéseknél is a szűzanyának egyértelmű kérése volt, hogy imádkozzuk a rózsafűzért. Mi ebben hívő emberek egy nagyon szép imádságot látunk, ami
fiatalnak, idősnek, férfinak, nőnek, tanult embernek, kétkezi munkásnak egyformán alkalmas lehet, mert egy klasszikus értelemben vett szemlélődő imádságról van szó, ahol Krisztusra figyelünk, a megváltásnak az ajándékairól, elmélkedünk a megváltás egy-egy eseményéről a szűzanyával együtt. A domonkos rend számára a rózsafüzér különös jelentőséggel bír. Az elnevezése onnan származik, hogy az első rózsafüzéreket Szent Domonkos összepréselt szirmokból készítette koszorúnak a szűzanya számára. Szűzanyával együtt szemléljük Jézus megváltását, és ez adja meg ennek az imádságnak ezt a bensőségességét, hiszen egy anya a gyermekét mindig szívesen nézi, a képet is róla, hogyha mi is tudunk a szűzanya mellé telepedni a rózsafüzér imádságával, és így vele együtt szemlélni Jézus személyét, tanítását, megváltását, akkor egy egészen bensőséges kapcsolatba kerülünk Jézussal is, a szűzanyával is, de azt gondolom, hogy Goethe véleménye alapján, hogy minden embernek kellene egy szép szobrot, egy szép képet, vagy egy szép verset olvasni minden nap, hogy a lelke nem esedjen. Így mi az imádság által, a rózsafűzér által ilyen nemesedésen, lelki tisztuláson, felemelkedésen megyünk keresztül, és hiszem azt, hogy egy nagyon modern imádság, attól függetlenül nagyon régi, és mindenütt, bárhol, utcán, otthon, pihenőidőben, utazás közben lehet hallgatni, lehet imádkozni, lehet szemlélődni. Ez azt gondolom, hogy erre nagyon alkalmas imádság. A szombati szentmisét követően a hagyományokhoz híven gyertyás körmenetet tartottak a Széchenyi téren, a rózsafüzér királynője búcsú alkalmából. Vasárnap is folytatódott a búcsú a Szent Júdás Tádé templomban, ahol Márkó Antónió Verbita atya celebrált. A szertartáson dr. Farkas Ciprián Sopron polgármestere is részt vett. Október 4-e az Állatok Világnapja. Ennek alkalmából szerveztek programokat a Hunyadi János Evangélikus Általános Iskolában. A szervezők célja az volt, hogy a gyerekek minél több tudással térjenek haza a felelős állattartással és az állatvédelemmel kapcsolatban. Szakállas agámát és pitont mutatott be a hunyadis diákoknak ez a hüllő szakértő. Az iskolában szinte már hagyomány, hogy az Állatok Világnapja alkalmából a soproni rendőrkapitánysággal közösen programokat szerveznek a gyerekeknek. A délután folyamán a diákok kutyákat, sőt a merészebbek kígyót is simogathattak, valamint megismerkedhettek a vakvezető kutyák munkájával is. Idén harmadik alkalommal nyertük el az Állatbarát Általános Iskola címet, ezért nem volt kérdés, hogy idén is megrendezzük az Állatok Világnapján ezt a fantasztikus rendezvényt, az állati jó délutánunkat. Idén is a rendőrséggel karöltve szerveztük ezt az eseményt. Nagyon sok előadót szerveztünk, voltak nálunk hüllők, vakvezető kutyák, jelenleg a rendőrkutyás előadás zajlik. Állatorvosok érkeztek hozzánk, itt járt az erdőháza, és rengeteg érdekes programmal gazdagodtak a gyerekek. A sok program között a délután egyik fénypontja a soproni rendőrkapitányság interaktív bemutatója volt, amelyen egy szolgálati kutya is részt vett, de a gyerekek nagyon élvezték a Nektek Ugatunk Állatvédő Egyesület bemutatóját is. A rendezvényre az erdőháza szakemberei is kitelepültek, hogy az erdő élő világával ismertessék meg a gyerekeket. Nagyon örül a soproni rendőrkapitányság, hiszen immár második alkalommal szervezzük meg a Hunyadi Általános Iskolában az állati jó délután elnevezésű rendezvényt, ami az Állatok Világnapjához kapcsolódik, hiszen ezen a napon ünnepeljük az állatokat, és a rendőrség is jelen van ezen a rendezvényen, illetve közösen szervezzük az iskolával. Mi hívtuk meg a szakembereket erre a programra, hogy a gyermekek a felelős állattartásról információhoz jussanak, és nagyon fontos a számunkra is az állatok védelme, és az, hogy a gyermekek és a felnőtt korúak is majd általuk ismereteket szerezzenek arról, hogy hogyan tudjuk biztonságban tartani a házi állatainkat, és nagyon fontos az, hogy a vadállatokkal hogyan viselkedjünk, vagy akár egy kóborkutyát, ha találunk az úttesten, akkor mi a teendő, illetve egyéb más veszélyes helyzetekben mikor valósul meg a bűncselekmény, és a gyermekek erről a mai napon nagyon sok
hasznos információval gazdagabban térhettek haza. Az Állatok Világnapját 1931 óta világszerte Assisi Szent Ferenc az állatok védőszentjének halálának évfordulóján tartják. Az Állatok Világnapjának alapelve, hogy az állatok boldogabbá teszik az életünket, segítőtársként és barátként gazdagítják mindennapjainkat. A jeles nap célja, hogy az ember és állat közötti barátságot erősítse, valamint felhívja a figyelmet a felelősségteljes együttélés fontosságára. Több mint 400-an indultak az idei Sopron félmaraton Európa futáson, melyet október 6-án rendeztek meg. A futók a városi stadiontól startoltak és ugyanide érkeztek vissza. A rendezvényen Barca Attila, Sopron és térsége országgyűlési képviselője, dr. Csiszár Szabolcs, Sopron alpolgármestere, valamint Abdai Zsolt és Magas Ádám önkormányzati képviselők is részt vettek. A verseny célja az egészséges életmód népszerűsítése, a futás örömeinek megismertetése és versenyzési lehetőség biztosítása volt. A félmaratont a Sopron Városi Szabadidős Sportszövetség Sopron megyei jogú város önkormányzatával közösen rendezte meg. A szervezők minden versenyzőt egy befutócsomaggal, a kategóriák első 3 helyezettjét pedig serleggel és éremmel jutalmazták. Sopron egy nagyon sportos város, ez ilyenkor ősszel a futás tekintetében mutatkozik meg elsősorban. 20 éve zajlik már ez a rendezvény, ez az Európa futás félmaraton, és most már 5 éve itt Sopronban, a Sopron gyönyörű belvárosában zajlik az MVM Sopron félmaraton versenyünk. Minden alkalommal nagyon szívesen szervezzük ezt meg, a város, illetve a Sopron Városi Szabadidős Sportszövetség. Ez a közös szervezés egy közös álom, ami megvalósult 5 éve, hogy megmutassuk azt, hogy milyen gyönyörű a városunk, hiszen az útvonal a Sopron belvárosán keresztül megy, illetve az, hogy természetesen olyan szolgáltatást tudjunk nyújtani itt Sopronban élőknek, a Magyarországon élőknek és külföldieknek is, hogy érdemes ide eljönni a városban, már csak ezért a rendezvény miatt is érdemes ide eljönni, illetve érdemes azt is megtenni, hogy egy kicsit itt maradni és beszívni a városunk illatát, ezt a gyönyörű környezetet, és ha jól érzik magukat, akkor egészen biztosan vissza fognak jönni. Folyamatosan melegszik az idő, az időjárásról részletesen híradónk után hallhatnak. Ezután Mozaik című műsorunkban Sopron új evangélikus lelkészével beszélgetünk, majd a Hajrá Sopron című magazint láthatják. Kedves nézőink, a Sopron Televízió hétfői híradóját látták. Műsorainkat és további híreinket keressék a sopronmedia.hu oldalon. Én valamennyi munkatársam nevében köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra! Kedden fátyolfelhős napos időre van kilátás, számottevő csapadék sehol sem várható. Délután 19 és 25 fok között alakulnak a maximumok. Szerdán egy gyenge hidegfront hatására a változóan napos felhős időben több tájegységünkön is kialakulhat időnként eső, zápor, néhol zivatar is. A legmagasabb hőmérséklet 18 és 26 fok között alakul. Csütörtökön az ország nagy részén sok napsütésre van kilátás, de az esti órákban a Dunántúlra csapadék érkezik. A csúcshőmérséklet 21 és 27 fok között alakul.